Nem bírok a véremmel, mindig a parti kell. Elszórakozom az életem, ez a végzetem. Bármerre járok én a nagy világba, találok ürügyet a szórakozásra, mulatásra, partizásra. Nem leszek én, tudom az nagyon jó, csak is azért, mert a vérem fog. Hagyd előre, baby, baby, hagyd előre, értsd meg végre. Oda szambázok, valamit én majd talandzsázok. Ilyen ez az érzés, mikor visszavéred. Tudod, ne tagad, hogy már te is érzel, te is kéred. Amit én adhatok neked, egy rajos ütemet. Na itt van, úgy, hogy fogj egy lányt át, táncold vele át ezt az éjszakát. De killál a kezembe, pénz nincs már a zsebembe. Az összes gácsit én meghívtam. Nem bírok a véremmel, mindig a parti kell. Elszórakozom az életem, ez a végzetem. Nem bírok a véremmel, mindig a parti kell. Elszórakozom az életem, ez a végzetem. Messze a világtól, hátrahagyva mindent elutazom, mindentől távol, hogy megtaláljam az életet. Boldogságban éljen, de nagyon félek, hogy egyedül leszek a sötétségben. Te vagy a fény, nem világítasz meg teljesen, még várnom kell. Tudom, hogy van még remény, ettől távol, csak tényleg ja, akkor jó. Van ám, jó nagy. Van. Hosszú és vékony. Hú! Nem sok voltam az elég, most mi a faszom? Ja, danke. Most ilyen nagy ember. Kobba! Jaj ki! Minek ment ki oda? Figyelj! Nyomja és nem gyullad meg! Ne csinálj, meg kell csinálnom. Meg fogom művelni. Menjél! Faszomat csinálj! Megművelem! Megművelem! A földet szokták meg! Dajnikák vagy meghagytam! Besült magtörtént magad! Megművelem! De hogy megművelem! Mit művelsz meg a földet? Hoppá! Hoppá! A földet szokták meg! Be van rostálva! Berostált a gyújtó! Az be vagytok lővegetni? Hallod, ott egy gyerek, aki be van lővegetni.
Otthonot le lehet szopni. Hát, meg herkát is nyom amúgy. Na, basztrájt. Most be is van rúgva. Van belőle bal. Már kattog a gyújtó. Add már végre valaki kibaszott tüzet! Ne legyél már ilyen balfasz. Márki azt megműveli a gyújtót! Elülteti! Vagy kinő hajnalra! Baj van, hogy elültetem. Úgyis megyünk kektet kapálni! Meg kólát szedni! Mit kólát szedni? Meg kektet kapálni! Érdig élő szélben! Na, én nem tudom. Na hát ezt még nem hallottam ma. Sövid! Miből? Nincsen már semmi? Na, én nem tudom. Te ölj már innen. Ájutamból. Már megyünk Pezsgővé? Azt akartam mondani, gondolatolvasó vagy? Hát te úgyis futó vagy puskasztás vízre. Tegnap felfutottál, vagy tegnap előtt Nagyobb felfutottál a füledre? Mi? Tegnap előtt Felfutottatok füledre, azt háttérben végig hallottam, hogy a kibaszott kocsi brümmög, Hát